Megint én megyek az egyik vele. Laci lehet ott nem találja fel magát a konyhára. Nem. Ismételten itt vagyunk veletek. Kollega László, ismeritek már az előző challenge-ből. Erős paprika, hellóka. Whiskyvel. Így van. Figyeljetek, most igen, kicsit piros lehet a fülem. Megállgattam. Mást is, jó? Higgyetek, amit akartok. Majdnem meleg. Lesz két segítségünk, akit egyébként nem fogunk bemutatni most itt a videóba, viszont ők lesznek a Csabi-Csacsi kihívás segítők. És nincs is Csabi itten. Szerintem kezdhetjük is. Te akarod kezdeni, vagy én? Csukjuk be a szemünket. És kész? Aki kapja a marja? Ennyi, lökjék meg a homlokunkat, kinyitjuk a szánkat. Oké. Akinek tetszik majd a videó, már előre szólok, hogy lájkolhatja, illetve nem tudok beszélni. Csaba, ott a csacsa. Kettő. Figyelj, Nem. nem rágod össze, Szóval. tartod. Álljunk meg. Ez így nem korrekt. Szóval, azt adnak egyébként a szánkba, amit szeretnének, szóval mind a kettőnknek csupa kell, hogy legyen szeme. Így Szóval igaz, ez így nem korrekt volt, szóval tudom, mi van a Gyere számban. nyugodtan. Ennyi. Jó, Szóval, oké, akkor csukom. Te meg ne rágd össze. szóval mind a kettőnknek Jöhet. tartjuk a szemünket. Jöhet, és kérem szépen szorítjuk. És kérjük szépen a folyamatos táplálást. Te is csatlakozhatsz esetleg, hogyha szeretnél valami hasonló eszemtököm durvaságokat beiktatni. Jöhet. Neked is. Hát, Bár, mind a kettőnek. Csabi, Csasi. Badd meg a... Mi? Csabi, Csasi. Mi? Nem látom hozzá. Csabi, Csasi. Apám a pagászol szaj. Felj a kafán. Bazd meg! Csabi, Csasi. Csabi nevű. Ez paprika magam. Csaba! Csaba! Á. Laci, á. Csabi! Csasi! Á. Ki jön? Zoli? Á. Kap! Laci? Barna! Csabi, Ami! Oldal ünnepoltjába! A jó van, a csak ennyi! Csabi! Úristen! Papikát! Papikát! Mit dolgozom? Nem! Mind a kettőtök á. Csabi, Csasi! Egy nagyon szabad napja előtt.
Előttem Be fog hányni. Mi van már? Na? Mikor lesz elég? Csabi Fefi. Alapjál! Na. Nem kell, nem kell. Olvas. Én lenyeltem a... Valami Nyeltem mellékterméket? Tehát csak a... Izét. Ilyen... Hogy mondjam? Ez szivacs! Ez kajak szivacs, amit kaptam. Csabi Csabi. Szemed? Szerintem nyissátok ki a szemeteket. Fúj, Kenki! Ott van kuka, Aja, vagy véce. Csabi Csabi. Mi a szar? Elég? Feladtam. Csabi Csabi. Kell még? Elég? Kinyitottad a szemedet. Miben vártuk aztán? Csukd be a szádat. Pálinkában. Lehet takarítani. Gyerekek! Az mi? Beírított hagyma. Nem, az csak... Az a fasza. Csabi Csacsi kihívás végeredménye. Zsumoda papa. Gyere csak vissza. Bocsi. Tessék, ez a végeredmény. Zsumoda papa. Belefogtam. Laci. Katya. De én vigyáztam a szőnyegre. Még egyszer köszönjük szépen a megtekintést. Hát ilyet még tudni nem láttak amúgy. Beleköptem a saját tejembe. De vágod, hogy én megeszem, amit kaptam? Én kajakin eszem Te közben. hülye, én kaptam egy pezsgőtablettát, meg előtte a magyaró szarságot kaptam végig. Pedig Laci, nem is kapott. Egyformát De kapod várjál. mindig. Egyformát. Ez még itt a földön van. Nem. Volt! Köszönjük szépen a megtekintést. Sziasztok! Ezt kóstolod, ne. Majd levágom a végét.